Üdvözlök mindenkit, ez itt a Shoot Off magazin első adása. Első adás lévén meghívtuk rögtön az IPSC szakágvezetőjét, Kovács Attilát. Megkértük, hogy egy kicsit mutassa be nekünk ezt a sportágat. Elmentünk aztán 2 versenyre, egy külföldire és egy budapesti magyar versenyre. Jó szórakozást kívánok mindenkinek! Shoot Off! Meghívtuk magunkhoz Kovács Attila IPSC szakágvezetőt, úgyhogy az első kérdés az is, Attila, mi az IPSC egyáltalán? Az IPSC az egy mozaik szó, az International Practical Shooting Confederation-nek a rövidítése. Ez egy olyan szövetség, ami a pontlövészettel ellentétben gyakorlati lövészettel foglalkozik, szabad fordításban. Ezt magyarul inkább szituációs lövészetnek nevezzük. Miért jó az IPSC-t lőni? Mi az, amitől teljesen különbözik az összes többi lövészettől? Azt szokták mondani az IPSC-re, hogy ez a lövéssport a Forma 1-je. A pontosságon kívül nagyon sokat számít a gyorsaság, nagyon sokat számít a technika, nagyon sokat számít, hogy fejben mennyire felkészült az ember. Tehát egy nagyon összetett, komplex versenyről van szó. Ugye itt láttunk IPSC-be puskával is működni versenyeket, meg láttunk pisztollyal is. Tehát, hogy... Lényegében 3 fegyvert használnak az IPSC-be, pisztolyt, puskát és sörétes puskát. A versenyek felépítése lényegében mind a 3-nak ugyanaz, vannak különböző célok, van egy megépített pálya, és ezeket a pályákat kell leküzdeni. Magyarországon a pisztolyversenyek azok, amik népszerűek. A pisztolyversenyeken milyen divíziókban tudnak elindulni versenyzők? Jelenleg 5 divízió van az IPSC-be. A legegyszerűbb, legolcsóbb divízió, a production divízió lényegében boltba megvásárolt fegyverekkel, mindenféle átalakítás nélkül lehet ezekkel a fegyverekkel versenyezni. Gyári divízió. Létezik egy olyan standard divízió, itt már megengednek különböző tuningokat, segédberendezéseket, segédeszközöknek a felszerelését a fegyverre, viszont bele kell férnie egy bizonyos méretű dobozba. Létezik egy open divízió, a nevéből is adódik, ez egy nyílt, lényegében majdnem bármit lehet a fegyveren módosítani. Revolver divízió értelemszerűen a revolver pisztolyoknak, a forgótáros pisztolyoknak a divíziója, illetve a klasszik divízió, ami a régi M19-11 típusú fegyverek, illetve azok klónjainak a divíziója. Lényegében egy soros tárat tartalmaznak, ez a legnagyobb különlegességük. Január 1-től kerül bevezetésre Magyarországon 2 divízió, az egyik a Production Optic divízió, lényegében az előbb elmondott production fegyverek, annyi kiegészítéssel, hogy a szán hátuljára ezeket a red dot irányzékokat fel lehet szerelni, de semmi más módosítás nem lehetséges. A másik divízió pedig a pisztoly kaliberű puska. Ezt azért vezették be a szituációs lövészetbe Európába, több országba, mert nagyon kevés az a lőtér, ahol puskával lehet versenyezni, hiszen nagy távolságokat igényelnek. Viszont a pisztolylőszerrel működő puskák, ezért is hívjuk őket pisztolykaliberű puskának, a fegyvereknek a hatótávolsága sokkal rövidebb, és azért pisztolypályákon is alkalmas. Viszont megmarad a puskával való lövészetnek az élménye. Milyen célokat kell eltalálni az IPSC-ben? Általában 8 szög alakú papírcélokat használunk, ezeket IPSC lőnapnak hívjuk nemes egyszerűséggel. Vannak még kerek, illetve négyzetes alakú fémcélok, illetve egy poppernek nevezett eldőlős bábú. Említett, hogy 8-szögletű a papírcél, tehát hogy IPSC lőlapról beszélünk. Ennek milyen értékelési zónái vannak? Egy alfa, Charlie, illetve delta zóna. Hol marad a béta? A béta egy másik jellegű lőlapon található, csak amit már nem használnak. Ez egy korábbi lőlapon a fejet imitálta, tehát a fejzóna volt. Ezt mivel sportról van szó, ezt a lőlapot elhagyták, tehát már nincs
ember alakú lőlap, csak ez a 8 szögletű, aminek 3 zónája van, alfa, Charlie, delta. Értem, és tudjuk, hogy nyilván ugye belülről van az alfa, tehát minél így van, közepét találja el a lövő, annál többet ér. A legkisebb zóna az alfa, egyen nagyobb a Charlie és egy legnagyobb a delta zóna. Nagyon sok biztonsági szabály van. Mik ezek, vagy hogy néznek ki ezek egy versenyen? A versenyen 2 helyen lehet fegyvert kezelni. Az egyik a biztonsági zóna, ami általában jól el van kerítve, és olyan lőirányba mutat, ahol senki nincs. Tehát úgy képzeljük el, hogy 1 méterre, 2 méterre már fal van tőle, tehát senki nem tud elé menni. A másik hely pedig maga a pálya, és ott is csak a bíró kifejezett utasítására veheti elő tokból a fegyvert, illetve amikor végrehajtotta a lőfeladatot, a tokba helyezi el, és addig a bíró nem adja ki a pálya értékelésére szóló utasítást, amíg a versenyző biztonságosan el nem helyezte a tokba a fegyvert. A fegyvernek a csöve csak és kizárólag biztonságos lőirányba mutathat. Ezt a pályának a leírásában mindig elmondja a bíró, hogy a biztonsági szög mennyi azon a pályán. Ez általában jobbra-balra 90 fok, illetve a golyófogónak a teteje. Tehát értelemszerűen, ha a cső ezen kívül mutat, az biztonsági szabálysértést jelent, és a versenyzőt kizárják a versenyből. Mit jelent az értékelése egy pályának? Amikor befejezte és leürítette a fegyverét, és erről a bíró is meggyőződött, felírják az időt, hogy mennyi idő alatt hajtotta végre a pályát, illetve a bírók a lőlapokon található találatokat összeadják, felírják egy papírra, illetve a fémcéloknak az értékelését is megteszik, az lényegében annyi, hogy eldőlt, nem dőlt el. Tehát lepontozzák magyarul a találatokat. Így van, kap 5 pontot, ha nem dőlt el, akkor kap egy büntetőpontot. Szoktunk hallni ilyeneket, hogy no shoot, PT és egyebek, ezek mit jelentenek? A miss az a nem talált lőlapot értékelik misszel. Tehát mellé lövés a miss. A mellé lövés, így van. A PT az a penalty targetnek a rövidítése. Ezt régen büntető célnak hívták a szabálykönyv szerint, ma már no shootnak nevezik, tehát nem lőhető no shoot lőlapnak, ezért is büntetőpont jár. Van még egy ilyen kifejezés, ami szokott lenni, hogy a proc. Ez mit jelent? Ez a procedural error büntetésnek a rövidítése. Szabad fordításba végrehajtási hiba. Kilép a hibavonalon kívül és onnan ad le lövést, vagy nem az előírt lövésszámnak megfelelő találattal támadja meg a célokat, ezért eljárási hiba, tehát ez a procedural error nevezetű büntetés jár. 2018-ban mi várható a magyar IPSC-be? Több nemzetközi versenyt regisztráltak már a versenyrendezők a versenynaptárba, illetve van már több hazai, tehát Magyarországon belül rendezett verseny is, ami szerepel már a 2018-as naptárban. Most, hogy mindent megtudtunk a szakágvezető úrtól az IPSC szakágról és a sportágról, már indulhatunk is Csehországba, Oblekovicébe, az Arena Széria 2-es számú versenyére, ami egy level 1-es 10-pályás verseny. Kicsit beletekintünk abba, hogy hogyan is zajlik valójában a lövészet IPSC szakágában egy verseny. Shoot off. Az Arena Széria második 2-es számú versenyének pályarajzait és lövés adatait látjuk éppen. A 156 lövéses 10 pályás level 1-es versenyre a rendező úgy gondolta, hogy olyan pályákkal készül, ami egyértelműen a versenyzők szórakoztatását szolgálja. Tehát itt csináltak hosszú, bonyolultabb pályáktól egészen a nagyon rövid, nagyon egyszerű pályákig mindent. Egykezes pályát is beiktatott a rendezésbe. Egyébként a verseny igen cudar hideg időben lett megrendezve, de a versenyzők kedvét ez nem szegte, nagyon-nagyon változatos és jó pályákat kaptak a helyszínen.
hajnali 4 órai kelés után 5 órai indulás mellett viszontagságos utazással megérkeztünk Oblekovicébe. Itt vagyunk, nem sokára kezdjük az Arena széria második versenyét. A jövőre lesz a 3. és 4. része ennek a versenynek. Örülünk, hogy egyáltalán ideértünk. Nagyon reméljük, hogy nem fog esni az eső. Nagyon reméljük, hogy ki is fog talán sütni a nap. És nagyon-nagyon reménykedünk abba, és mindenki abban reménykedik, hogy egy nagyon jó hangulatú versenyt fogunk tudni itt végiglőni. Az első 5 pályát sikerült meglőni végre. Hála jó Istennek az eső nem esett le, száraz időnk van, bár nagyon-nagyon hideg. Úgy látom, hogy itt nagyon sok ember már elcsigázott. Mindjárt megyünk és megkérdezzünk egy pár embert, hogy mégis kinek mi a tapasztalata a mai napról eddig. Ugyan ebédelnek, de megzavarjuk őket egy kicsit ebben. So we are on Alzapro Arena match. It's a level 1 match. This is the second season of this match. You have 10 stages here. We have 5 ranges. It's a very nice match. It was made by Martin Novotny from Alzapro. It's just one day match, but we are shooting also Saturday and also Sunday. So shooters can choose which day is better. It's a great training. I think it's very good to be on a match level 1, also for beginners, because it's a great training. It's okay, and it's very nice to spend wholly every weekend with friends outside. It's good for your health. So we have a beautiful environment here. The people are great, and you can learn a lot from them. You know, they are all the time willing to help you and to help you with the strategy on stage and everything. So, what would you say to the people who are now starting IPSC? Just continue and have fun. You know, it's so important to have fun because, of course, you will improve, and on the beginning it will be not so good and you will see better shooters, but every match it will be better and better, so just go ahead and have fun. I think I'm satisfied, but I felt some small mistakes, so it's good. It's good. The stages it's not difficult, so it's level 1. So I have to be used to on the more difficult stages than this one. But this level is very good. All shooters, for example, here. So we are like a huge family. So we met everywhere, so we know everybody together. So every time it's a good time to meet the day here. So it's good. Megpróbáljuk elcsípni Pribila Lászlót, a 2017-es év magyar production bajnokát. És akkor most menjünk. Szervusz László! De jó, hogy megtaláltunk téged! Várjál. Jól? Mit csinálsz te most itt a parkolóban? Készülünk a következő etapra, ebéd után még meglövünk 5 pályát, aztán kiderül, hogy kinek sikerült jobban a verseny. Mit üzennél a gyerekeknek, akik el akarják kezdeni ezt az egészet a fiataloknak? Ez így nem fog menni. Tehát nem fog menni? Nem. Rögtön adják föl? Nem. Az interjú nem fog menni. A gyerekeknek azt üzenem, hogy kezdjék el ezt a sportot, mert ha más nem, akkor ilyen riporterekkel találkoznak. Ez megfizethetetlen, ez az élmény, ez egyszerűen szenzációs. Egyébként én azt akartam kérdezni, hogy te mit csinálsz itt? Riporterkedsz, vagy lősz? Most riporterkedek. És miért nem inkább lősz? Molnár Ábelt kérdezzük, hogy egyrészt hogy került ilyen nagyon-nagyon messzire Magyarországtól, illetve hogy érezte magát ezen a 10 pályás meccsen, ebben a zord időben. Nos, hát megküzdöttünk ezzel az időjárással, nem volt egyszerű, hiszen rendkívül hideg volt, de szerencsére nem esett.
Ami a meccset illeti, nagyon jó pályákat építettek, megint csak a szervezők, én ezzel abszolút elégedett voltam, illetve a többiekkel is elégedettek voltak, azonban a szervezés az most nem volt annyira fényes, mint amit egyébként nagyon dicsértünk az előző alkalommal. Akadoztak itt a pályáknak a szervezései, sokat kellett várni, ezáltal a squadoknak a lövés eléggé töredezett volt, de azt gondolom, hogy ez jelentősen nem befolyásolta a teljesítményünket. Egyébként szerintem nagyon élvezhető volt ez az egész verseny, és biztos vagyok benne, hogy vissza fogunk ide térni. Hogy sikerült a te versenyek? Tehát hogy érzed, mit sikerült lőni a mai nap folyamán? Nos, hát ami a teljesítményt illeti, eléggé hullámzóan sikerült számomra ez a verseny. Voltak dolgok, amiket egészen jól meg tudtam bizonyos pályákon valósítani, valamikor pedig egészen alapvető hibákat követtem el, amelynek elsősorban az edzetlenség az oka. Úgy gondolom, hogy ezen könnyű lesz majd javítani egy téli felkészüléssel, az alapoknak az újravételével és megfelelő edzésszámmal. Úgyhogy egészen biztos vagyok benne, hogy ez majd jövő évben megfelelő edzettség mellett az eredményekben is meg fog látszódni. Jó, és most így végezetül üzensz-e valamit a fiataloknak, akik el akarják kezdeni az IPSC lövészetet? Hát mindenképpen azt üzenném, hogyha látnak affinitást az iránt, hogy egy olyan kompetitív sportban vegyenek részt, amelyben tényleg fejben nagyon ott kell lenni, fizikálisan is teljesíteni kell, és egy nagy kihívást akarnak maguk elé tenni, aminek természetesen azért van olyan vonzata, hogy azért bele kell áldozni időt, energiát, pénzt, de hogyha ezzel rendelkeznek és szeretnének egy szerintem kiváló technikai jellegű sportban részt venni, akkor azt üzenem, hogy mindenképpen jöjjenek, és legalább próbálják ki ezt a versenyt. Akkor ezzel a zárszóval most búcsúzunk Csehországból. Most, hogy végeztünk ez a remek hideglelős cseh versennyel, rögtön indulunk is Budapestre, a Csita kupára, egy pincerendszerbe, ahol nagyon sok érdekes dolgot fogunk megtudni egy Level 2-es magyar minősítő versenyen. Shoot off. A Csita kupa magyar Level 2-es minősítő verseny pályarajzait és lövésszám adatait látjuk. A rajzokból tisztán kivehető, hogy a rendező szándéka a versenyzők lövészetének megnehezítése no-shoot célokkal volt. Tele van tűzdelve az összes pálya nem lőhető célokkal, ugye ilyen büntető célokkal. A versenyzőknek főként ezen a napon, ezen a 9 pályán nagyon-nagyon oda kellett figyelni a pontos lövésekre. Egy kicsit el is vesztette az IPSC jellegét, de legalább a 9 pálya végére minden versenyző megőszült. A 2017-es év magyar IPSC versenynaptárában legnagyobb talány a Csita kupa. Végre eljött az ideje. Itt állunk Bicsák Lászlóval, a rendezővel, és végre megtudjuk, hogy miért kapta a versenye egy majomról a nevét. Miért? Üdvözlöm először is a Shoot Off magyar IPSC magazinnak a nézőit. A verseny azért kapta ezt a nevet, mert a verseny a Gepard lőtéren lett megrendezve. A Gepardnak az angol átirata ugye a Cheetah, angolul, és mivel az IPSC hivatalos nyelve az angol, ezért átfordítottuk angolra. Ennyi a háttértörténete. Mi volt a célod a versennyel? Hogy raktad össze? Voltak valami nehézségek, örömök, bánatok eddig? Mit tapasztaltál? Jó kérdések. Minden volt, ami előkerülhetett, tehát mind az építésnél, mind a szervezés terén mindenféle buktató, lehetséges hibák azok így ki is ütköztek. Szerencsére ezt már így a kezdésnél nagyjából sikerült orvosolni. Természetesen a gyerekhibákba mi is beleestünk, ezeket jövőre igyekszünk majd levetkőzni. Nagyjából ezek a tervek jövő évre, hogy már egy sokkal olajozottabban működő rendszerbe tudjuk felépíteni a dolgokat, és ez szerint tudjunk haladni. Lesz Cheetah 2 egyébként jövőre? Ez most látszik? Igen, tervezem, szeretném ugyanígy ilyenkor évvégén, tehát ilyen évvége
november vége, december eleje magasságában, hogy még a minősítési szezonba beleférjünk, és a lövők meg tudják szerezni a szükséges minősítést így évvégén, akinek még hiányzik. Ez is cél volt a versenyrendezésnél. Mit üzensz egyébként a fiataloknak, tehát akik elkezdik, azok hogyan kezdjék? Választanak egy jó klubot, járjanak sokat lőni, gyakoroljanak, csinálják meg a Blue Line vizsgát értelemszerűen, és próbálják ki magukat minél előbb versenyen. Sötét Gabával vagyunk itt a Csita kupán. Kíváncsi vagyok a véleményére, hogy mégis mit mond, milyenek a pályák? A pályák nagyon átgondolt, nagyon szépen felépített, pontlövő pályák. Értem, és nem gondolod esetleg, mint Range Master, hogy hagyni kéne a fenébe? Egy baromi nehéz pályán voltál túl, vagy túl. Milyen volt? Jó. Én szeretem a kicélzós, pontlövős pályákat. Nekem kimondottan tetszett, volt benne 2 petim, de hát ez ilyen, ezzel nem tudok mit kezdeni. Egyébként jó, itt abszolút teljesen más, mint a megszokott IPSC verseny, talán ezért is tetszik, hogy nem az általános. A adottságoknak megfelelően nem lehetett volna ebből többet kihozni. A Laci szervező így hozta ki, ilyenre sikerült. Van, akinek ez tetszik, van, akinek nem. Nagyon megosztó, az biztos. Én a tetszikes tábort erősítem. Szeretnék erős középmezőnybe benne lenni, pontlövés az erősségem. Elég sok gyorspontversenyen is indulok pluszba. Ez látszik is. A mai napon túl vagyok már 6 pályán. Májkot nem lőttem. Talán 2-3 PT-t, de ez tényleg a nagy távolságnak, és talán egy kicsit a gyorsabb tempónak a velejárója volt. Nem tudom, meglátjuk, nagyon vegyes, mert itt tényleg mindenki lő mindent. Nálam sokkal jobb lövők is lőttek már rosszabb időt, rosszabb találati aránya, így kíváncsian várom a végeredménylistát. Hogy érzed magadat, és hogy sikerült eddig? Jól érzem magamat. Elég jó pályák vannak, összetett pályák, tehát nehéz pályák. Sok no-shoot van, mozgók, úgyhogy gondolkodós pálya, jó pályák tényleg. Jól érzem eddig magam. Eddig hál' Istennek jól sikerült. Én magamtól annyit, hogyha esetleg egy mesterszintet már tudnák lőni, vagy ne adj Isten egy nagymesteri szintnek az alját, akkor már meg lennék magammal elégedve, mert azt mondom, hogy szinte mindenki itt van, aki számít. 2018-as szezonban van-e valami, amit kinéztél magadnak különlegesen nagyobb versenyt? Még egyelőre megmondom őszintén, nem nagyon néztem ki magamnak semmit, mert hát annyira előre még nem tervezek. Majd a versenynaptárnak megfelelően tudom én rendesen azt megnézni, hogy tényleg milyen versenyek várhatóak. És mi a helyzet a 2019-es IPSC EB-vel, ami ugye Belgrádban lesz? Arra készülsz, akarsz menni? Hát arra távlati tervként igen készülök, szeretnék igen. Úgy érzem, hogy elég sokat fejlődtem az utóbbi 1 évben. Ebben az évben nagyon sok versenyen voltam, szinte majdnem mindegyiken próbáltam ott lenni, úgyhogy sokat készültem rá, és 2018-ban még jobban szeretnék rá készülni, és 2019-ben már szeretnék egy olyan szintet elérni, hogy akkor talán azt úgy megcélzom magamnak. Szerintem ővelük végül, és akkor... Ott van az rajta, gyerekek! Megadható? Akkor egy darab... Nem fogadom. Látszik. Hunda! Nézd meg! Egy darab. Hát eltaláltam! Mégis eltaláltam! Ezt a vonalat kell rátenni a perforációra, a vonal rajtam a perforáción végig. Igen, és akkor mit nézel? Az, hogy a karika éri-e vagy nem. Az már a lövés, tehát a becsapódás utáni elmozdulástól számít. Primila Lászlót kérdezzük, hogy milyen volt a Csita kupa, hogy érezte magát? Hát Bicsák Lacinak az első versenyén itt Budapesten a Gepárd lőtéren meglőttük ezt a Csita kupát. Vegyes érzelmeim vannak, nagyon jó a verseny. Igazából én úgy gondolom, hogy jól lett megépítve,
de Vicsák Laci barátunk egész nap csuklott, biztos vagyok benne. Nekem az első pályán, az első gondolatom az volt az első pályán, hogy ki volt ez az ökör. A második pályán az volt a gondolatom, az jutott eszembe, hogy ugye fehér színű a no-shoot, amit nekünk nem szabad lőni, és az volt a második gondolatom, hogy szerintem egy téves rendelés miatt beérkezett egy kamionben fehér lap, és ezt el kell használni. Ennyit én egész évben nem láttam ennyi no-shootot, félreértés ne esik, nem panaszkodom egy másodpercig se, nekünk meg kell lőni ezeket a pályákat, meg kell tanulni lőni, hogyha nem sikerül, úgyhogy én meg vagyok elégedve, magammal nem annyira, a versennyel meg vagyok elégedve, nehéz volt. Nyilván szeretnék benne lenni a legjobb 3-ba, vagy ha úgy is mondhatnám, hogy 90% fölött szeretnék lenni, fogalmam sincs. Megtudtunk mindent? És ezzel véget is ért a Csita Kupa, Vicsák László fantasztikus level 2-es minősítő versenye. Sajnos műsorunk is véget ért ezzel, reméljük jól szórakoztak, várjuk Önöket egy hónap múlva ismét a képernyők elé, akkor elmegyünk szintén pár versenyre, és bemutatjuk, hogy milyen jó hangulat fogad minket külföldön és Magyarországon egyaránt. Shoot off!